ezt nem értem. Remélem kijött a többi lányokra. Csak azért kérdezem, mert valami olyasmit hallottam, mint a lengyelnek mi a problémája. Tényleg van? Ígérd meg, hogy mindenkire jól van leszel, és akkor adok egy csomagot. Nem ígérjed? Jó. Főleg a lánytársaidnak ígérjed. Hát nézzem ezt! Ennyi. Most még nem kapok. Ne várjál egy kiokosan. Szabó Alexandra! Nem emlékszem, hogy tavaly még nem tudta, hogy kicsit egész sok minden. Most itt már nem olyan sok minden. Neked is meg kell ígérned, hogy a többi lányom is nagyon jóban leszel, mint amilyen tavaly voltál. Megígérd azt, hogy kapod a csomagot. Tudjátok, hogy Irma itt van rád. Jól emlékszem volna, akkor tavalyi évben még veled sem is tudottam össze. Viszont amiket hallottam felőle, azok nem mindig érik a jó ütés határ. Ugye tudom, hogy a beszélni. Több hívő palasztott leveleket írtak el Elia. Neked is meg kell ígérned, hogy nem csinálsz olyan dolgokat, amik a többieket arra kényszerítik, hogy meneküljenek közelebb. Azt is meg kell ígérned, szót fogadsz a előírned, de nem szeretném, hogy jönni a próbálkonak miattad fehér a mint a fehér. Pedig belőle nagyon normális ügy is válhatna, ugye tudod? Na, ha ezt megígérem, akkor megkapod a csomagot. Megígérem. Megígérem. Igen, neki vannak Tudjátok, hogy neki a Krisztiánnak kollád. Hiszel Károly! És a gyógyfilm közé tartozol. Viszont róla sem csak jókat hallattanak, ugye tudod? Ilyen fiúnak nem valódik. Egyébként mindőkezetesen sem. Én is csak tisztán nyújtok rá a pipámra, amikor meg már nagyon öreg vagyok. Mert azt is hallottam, hogy elég félszavak vagy, meg elhagyod az elterülésedet. Csak nem szerelmes vagy. Szabad, és akkor jobban leszünk. Adjátok. Vas Bálint! Örömmel konstatálom, hogy a szüléd még mindig a Kadiér dobog. Még az én hazámban a lapköröden is jól kaphatnak szalakját. Viszont aminek külön örülök, azt mondják a nevelők is, hogy te vagy az egyik legjobb gyerek az osztályon. Szeretném két csomagot adnék neked, de nem akarom, hogy a többiek így tegyenek rá. Kapja meg ezt a csomagot. Szeres Máté! Kedves Máté! Téged is meg tudnálak beszélni. Nem lennél a sértődés. Hirtelen hallom. Pedig alapjában végre egy nagyon fokosan volt, mert a Mikulás bácsi minden látják. Megígért, hogy mindenkinek még a lányokkal is barátságot leszel, és végig ott fogad, a nevelőiknek, akkor adok neked egy csomagot. Akkor így, de úgy, hogy hangosan. Megígérem! Mit ígérsz? Türelmes leszek. Ne figulj el! Egy szót fogadsz, igaz? Az a Jopó bácsi is hallja, azt nem messze van. Igen.
Hiányzik az öccó. Bitman Gábor. Ja. Jól emlékszem, valami azt mondjuk, hogy másik is de most itt gondolnám. Tudom, hogy szívesen bejárni a iskolába, de azért azt mondom, hogy utolsó szempontból, hogy itt mindenki szereti. Ennek úgy, hogy én jól tanulom. Menjél ki. Adjátok oda neki. Hat a piroska. Na. Piroskát nem ugyanazon végig. Mondjuk, hogy még is hol a piroska. Kevesebbet tettek.